Nem világos, miért hívtak egyáltalán mentőt. Teljesen fölösleges, de így szokás. A középkorú férfit félbevágta a szerelvény. A rendőrökkel együtt szedegették össze a maradványait, a belsőségeit. Ilyenkor nem érvényes a feladatok szigorú elkülönítése, minden dolgos kéz jól jön. Nina a kollégájával a test alsó felét vitte, a lábakat és a csípő felett elvágott törzs alsó részét. És akkor a véres, összeszaggatott farmer zsebében megcsörrent a telefon. Egy ideig nem törődtek vele, de csak nem szűnt meg az idegesítő csengetés. Vidám Delum a Spice Girls-től, a Mama című szám. Nina nem bírta tovább, előkotorta a mobilt a zsebből, és fogadta a hívást. Ott vagy, Milanko. Szólt bele egy idősebb női hang. Miért nem veszed fel? Várlak. Ezt mondta. Az áldozat anyja volt. Nem tudott semmiről, még csak nem is sejtett semmi rosszat. A fiát várta, aki hozzáigyekezett az ebédjével az ételhordóban. Nina előtt pedig ott volt közben a holtözt fele, de nem tette le, elmondta az idős asszonynak, hogy mi történt. Aztán 2 hónapig depressziós volt, azt mondta, kiégett. De szerencsére kikecmergett a traumából. Erőltetett néha a viccelődése, de a körülmények ismeretében úgy gondolom, hogy ez belefér. Mikorra tudsz utána nézni? Kérdeztem. Ennyire sürgős. Nagyon be lehetsz indulva. Mikorra? Holnap szolgálatban vagyok, majd megkérdezem. Este rád csörgök, amikor végeztem. Köszi, Ninka, igazi kincs vagy. Gabi miért nem mond nekem ilyeneket? Mert ő a barátod, az más. Gabriel Halák, közlekedési rendőr. Kb. 3 éve élnek együtt. Egy autóbalesetnél találkoztak, színtiszta romantika. Akkor köszönöm nevetett. Én is. Várom holnap este a hívásod. Nem bírtam ki estig. Elmentem a víztározóhoz, hogy szétnézzek. Semmi kedvem nem volt otthon ülni, hogy könyvelési táblázatokat bámuljak a monitoron. Tartozik, követel, aktívák, passzívák, basszívák. Vagy talán azért mentem, hogy ne tőájára gondoljak. Vagy mindkettő. Minek idegesítsem magam. Kocsiba pattantam, legalább levegőzöm egy kicsit. Minden csupa frissesség. Dandárjában van az esős évszak. Aznap nem esett még ugyan, de szinte a fejemet súrolták a sötét felhők. A hegycsúcsokat összefüggő kötsáv borította, hogy a háttérnek is meglegyen a kellő komorsága. Tarnótnál a kereszteződésben jobbra fordultam, a tározó felé. Azt tervezem, hogy a kocsit leállítom a templom romjainál, és járok egyet. Le is parkoltam, de amint kiszálltam, csípős hideg csapott az arcomba. Egy lélek sincs a parton. A hullámok ütemes csobogását és néha egy-egy sirályrikotást leszámítva teljes a csend. A sötét, már-már fekete víz tömeglátványától is megborzongtam. Micsoda rohadt egy hideg. Körül pillantottam. Fehér reneszánsz torony, a régi falak maradványai, zászlórúd a szlovák lobogó egy kafattyával. Kátyúkkal és zavaros tócsákkal teli parkoló. Innen indultak, pontosan itt állt a kocsijuk. Unalmas egy hely, barátságtalan őszitájjal. Itt leselkedett volna rájuk valami, amitől úgy megrémültek. Az kizárt. A legijesztőbb, amit itt láttam, a sok szétdobált szemét volt a sziklásparton. És 2 oszlófélben lévő fogastetem. Az egyik a kövek között hevert, a másik a sekély vízben a part mellett. Fényes pikkelyekkel, fehér hassal, teljes tekintetű, élettelen szemekkel. A szél halszagot csapott az orromba. Nem valószínű, hogy ez riasztotta vagy tébolyította volna meg a pecásokat. Ennél azért erősebbek az idegeik. Mondjuk 1 milliószor. De akkor mi volt ez az őrület? Megborzongtam, a kezem és a lábam is fázott. A víz felől fújó hideg, nyírkos szél bekúszott a bőröm alá. A széllökések életre keltették a kafatokat az zászlórúdon. Halk csilingelést hallottam fémhúzal ütközött a rúdhoz rendszeres időközönként. Mitől ijedtek meg? Mitől vesztették el az eszüket? Megint elkapott a didergés, dörzsölgetni kezdtem a karomat. Leszarom, nem ér annyit a rejtély megoldása, hogy megfázzak miatta. Vagy hogy tüdőgyulladást kapjak, amilyen az én szerencsém. Visszaültem a kocsiba, beindítottam a motort, és bekapcsoltam a fűtést. Micsoda élvezet ez a kis melegség. Hazamenni még nem volt kedvem, ott voltak a táblázatok, és nem volt ott tőára. Elhajtottam a Bobrovniki kereszteződésig, de nem jobbra indultam, hanem balra. A 2 pecás nyomában. Ugyanazon az útvonalon haladtam, tekintetem ugyanazokon a tájakon futott végig. Az út 2 oldalán kopár domboldalak, a szélben hullámzik a kiszáradt fű. Azon túl pedig erdő vagy inkább birtások és tarvágások. Itt is, ott is kivágott fák halmai bukkantak elő, a nedves törzsek úgy hevertek az út szélén, akár a hullák. Traktorokkal széttúrt domboldalak, sáráradat, sivárság. Elértem a járás végét jelző tábláig. Legurultam a meredek lejtőn. Köd és a rózsahegyi papírgyárból származó szmog ülte meg az alattam elterülő katlant. Éles kanyar, majd az egyenes szakasz. Óvatosan haladtam, nem voltak a legjobbak a látási viszonyok. Semmi vészes, így is elláttam vagy 200 méterre, de biztos, ami biztos. Hajladoztak a bokrok a heves széllökésekben.
Védtelen szakasz volt, valószínűleg itt fúj a legerősebben. Bár tudtam, hol vagyok, mégis elveszettnek éreztem magam. A visszapillantó tükörben néztem, jól esett volna látni egy másik autó fényeit. Akkor pillantottam meg. Hunyorítottam. Biztos csak optikai csalódás. De nem. Valóban ott volt. Jó 50 méterrel mögöttem. Úgy mentem el mellette, hogy a ködben észre sem vettem. De ott volt. Feketébe öltözött öregasszony bandukott az út szélén. Lefékeztem, hogy jobban megnézzem. Isten bizony, ugyanúgy bicegett, mint az, akit a felvételen láttam. Ráadásul nem csak ugyanúgy, hanem ugyanott. A pecások pont ezen a szakaszon kerültek meg egy ugyanilyen öregasszonyt. Ő lenne az. És ha igen. Vannak véletlenek. Biztos gyógyfüveket gyűjt a néni errefelé. Vagy a napi egészségügyi sétáját végzi, vagy bármi ilyesmi. A pecások is elhajtottak mellette, meg én is. Nincs ebben semmi különös. De hogyan lehetséges, hogy csak a tükörben nézve vettem észre, és nem akkor, amikor mellette jártam? Erre is találtam magyarázatot. Ha tényleg füveket síd, akkor talán épp a bokrok között volt. Vagy mondjuk azért volt a bokrok között, mert pisilt, azt a nénikék is szoktak. Elvigyorodtam, bizarr volt elképzelni. Arra gondoltam, visszatolatok, és felajánlom neki, hogy elviszem. Hiszen jó magam sem bírtam sokáig a viharos széllökéseket. Az ember legyen udvarias. Még nem halt ki teljesen az idősek iránti tisztelet. Szegény öreg néni. Görnyetten jár, szaggatott mozdulatokkal, mintha köszvény kínozná. Mindennek ellenére meglepően gyorsan haladt, időközben jóval közelebb került hozzám. Nem láttam élesen, mert kötfoszlányok takarták, de egészen biztosan ott volt. Illett volna visszatolatnom, hogy segítsek az idős asszonynak. De én elszakítottam a tekintetem a tükörtől, gázt adtam, és eltűztem onnan. Este felhívott Nina. Ahogy megígérte. Csalódást kell okoznom, vágott bele azonnal. Nem találtál semmit. Akaratlanul is az jutott eszembe, hogy talán jobb is így. Semmit az égvilágon. Nem érkezett bejelentés ilyen kocsi balesetéről. Pedig nagyon vadul vezettek. Szerencséjük lehetett. Úgy tűnik. Volt a hangjában egy csöpnyi bizonytalanság. Vagy van még valami. Ha távolabb történik a baleset, akkor nem minket hívnak. Akkor máshová fut be a hívás. Hogy hamarabb odaérjenek. Vagyis. Ha a horgászaid idegen területen baleseteztek, akkor más mentősök szálltak ki a helyszínre. Aha, szóval attól, hogy ti nem tudtok róla, még történhetett valami. Így van. Nem érdekes. Ne foglalkozz vele. Különösebben amúgy sem érd, pedig úgy tűnt, hogy nagyon fontos neked a dolog, vágott közbe. Nem is ismerem őket, két vadidegen. Nem kell vele fogl, megkértem Gabót, hogy nézzen utána, nekik jobb adatbázisaik vannak. Mármint a rendőrségnek. Aha. Nem kellett volna ezzel terhelned, biztos van neki épp elég gondjabaja. Nekem mondod. Már álmában is hánykolódik miatta. Ki van készülve? Ahogy vesszük. Ki akarják rúgni. Már jelezték neki, hogy ha nem távozik jó szántából, ne is mond. El tudom képzelni. Mifelénk minden jó tett elnyeri az igazságos büntetését. Azt mondta, utána néz. Nehogy már körözést adjon ki. Nevettem. Szerettem volna jobb kedvre deríteni Ninát. Nyilvánvalóan ő is ki volt, nem csak Navő. Nehéz időszakon mentek keresztül. Ne félj, semmit sem ad ki, mondta. Holnap szabadnapos vagyok, majd csörgök, hogy kiderítette valamit. Kiderített. Többet is, mint amit tudni akartam. Nina délután 2 előtt hívott. Figyelj, Gabe talált valamit, közölte. Tényleg? Hallgatlak. Ő maga akarja elmondani neked. Ő maga. Oké, akkor add őt. Személyesen. 4 szem közt. Illetve 6 szem közt, mert most már engem is érdekel. Személyesen. De miért? Ez nem egy olyan ügy. Ha vizsgálat folyna elind, te is meggondolnád, mit mondasz a telefonba. Persze, de, Likavka után a Hubert összpanziónál. 4:30. Ott tudsz lenni. Oké, kirándulok egyet. De igazán nem kellett volna, te kíváncsiskodtál. Légy ott időben, Gabe nem szeret várni. Letudtam néhány zárást, aztán elindultam. Nem sok kedvem volt kimenni a szitáló esőbe. De mit tehettem volna? Végtére is mindketten nagyon készségesek voltak. Én kértem szívességet, én kértem információkat, én indítottam el a fogaskerekeket. Bár mintha önálló életre keltek volna az események, és gyorsabban zajlanának, mint ahogy én elképzeltem, de ezt már nem tudtam megállítani. Illetve csak úgy tudtam volna, ha seggfejet csinálok magamból. Gabe és Nina voltak az utolsók, akiket magamra akartam volna haragítani. Különösen most, hogy kéretlen magányterápiámat élveztem. Így hát jó kis cserkészként idejében érkeztem. Áthajtottam a falun, aztán Liptó és Árva határán befordultam a Hubertus melletti üres parkolóba. Nem is olyan régen még felkapott panzió volt ez a Hubertus, legendásan jó konyhával. De ez már a múlté. Csődbe mentek, és a vadászházat idéző épület állaga lassan romlani kezdett.
Színét vesztett, málladozó festék, bedeszkázott ablakok, rozsdás betonkeverő a berácsozott bejárat előtt. Ideális diszkrét találkozóhely. Kiszálltam, és végig sétáltam a gazzal benőtt parkolón. A környező erdőből kötpára szállt fel. Akaratlanul is hátra pillantottam. Sehol senki. Nem messze 7 fogazott pillér ágaskodott a felhők borította égbolt felé épül az autópálya völgyhídja. A 2 éve álló építkezés nyers betonmonstrumai a Mad Max tornyaira emlékeztettek. Az órámra pillantottam. 2 perc elmúlt fél 5. Nagyszerű, engem siettetnek, ők megkésnek. Légy ott időben, Gabe nem szeret várni. Árva felől jeges északi szél fújt. Visszaültem a kocsiba, bekapcsoltam a fűtést. További percek teltek el, továbbra sem jött senki. Ha nem Gabe és Nina az, akire várok, már dühöngtem volna. De volt nekik éppen elég bajuk. Gabe a legtisztességesebb ember volt, akit csak ismerek. Már-már kórosan felelősségteljes. Valamilyen hibás megfontolásból arra jutott, hogy ezek a tulajdonságok a rendőri munkára predesztinálják. Ami totál baromság. És erre most már maga is kezdett rájönni. Nem ismertem az ügye részleteit, de nem is akartam. Beértem az elhangzó célzásokkal. Gabe tanúja volt valamiféle rendőri korrupciónak, megvesztegetésnek vagy ilyesminek. És ahelyett, hogy ő is levette volna a sápot, vagy legalább tartotta volna a száját, a lehető legrosszabbat tette. Jelentette az esetet. Mondom, velejéig tisztességes. A marhája. Tudhatta volna, hogy a mi kis országunkban ezzel a hozzáállással csak elbukni lehet. És ez is történt. Mindenki rászállt. Az ügyet lezárták, nem történt bűncselekmény, ismerjük ezt. Gabe ellen viszont vizsgálat indult. Olyan disznóságokat koholtak össze róla, hogy a mai napig nem tudta tisztára mosni magát. Ráadásul folyamatosan zaklatják, ki akarják utálni a testületből. Nem csoda, hogy kezd belehűlni. Nina utalt már ilyesmire. Gabe úgy gondolja, hogy figyelik, lehallgatják a hívásait, keresnek valamit, bármit, amit fel tudnak használni ellene. Lejáratásra, zsarolásra vagy épp arra, hogy elítéljék és bezárják. Így jár, aki becsületes. Egy öregecske fiat hajtott be a parkolóba. Ez van, jobb kocsira nem telik nekik. Ez jár azoknak, akik nap mint nap kockáztatják az életüket. De elhessegettem a komor gondolatokat, mosolyt erőltettem az arcomra. Kiszálltam, és elindultam feléjük. Kiszuszakolták magukat a kocsiból. Nina barátságosan viccentett. Gabe borús arcot vágott, mint rendesen. Úgy nézett ki, mint egy alacsony, zömök boldog, tökéletes maffiózó lehetne egy filmben. Illetve a valóságban is, ha nem éppen az univerzum legbecsületesebb emberéről beszélnénk. Nina mosolygott, neki meg ez volt a rendes hozzáállása. Jó hangulat, pozitivitás, könnyed szavak. Munkaidőben pedig kettévágott holttestek cipelése. Szép kis abszurd. Mosolygós arcából kiálló hosszú, hegyes orra miatt az általánosban megjárta a poklot. Amúgy csinos lenne, jó alakja van, csak hát az az orr. Agyoncsapja az összbenyomást, minden egyebet nagyra vág. Csónyácska. Nekem sem volt tiszta a lelki ismeretem, én is elsütöttem annak idején néhány kegyetlen viccet a rovására. Az ember sok olyan dolgot tesz az általánosban, ami miatt aztán egész életében szégyenkezik. Nina soha nem vetette a szememre. Elfelejtve, megbocsátva, hiszen gyerekek voltunk. Szevasz nyújtotta a kezét Gabe. Mintha satuba fogták volna a kézfejem, kissé ráfagyott a mosoly az arcomra. Bocs, hogy így, intett a parkoló felé. Semmi gond, világos. A nyomomban vannak, és hogy ilyen infókat átadjak. Egy civilnek. Ez nem teljesen legális. Persze, értem. Nálad van a telefonod. Hamakogtam. Megkérhetlek, hogy tedd be a kocsiba. Megvontam a vállam. Egy kis paranoia, hisztéria, félelem a lehallgatástól. Amúgy simán lehet, hogy valóban megfigyelik. Ebben az országban bármi megtörténhet, nem az első ilyen eset lenne, és nem is az utolsó. Szó nélkül odamentem a kocsimhoz, betettem a telefont a kesztyűtartóba, és becsuktam az ajtót. Köszönöm, szűrte a fogai között Gabe, amikor visszaértem. Bármivel fogást tudnak találni rajtam. Biztos, ami biztos, tette hozzá Nina. Volt ebben egy kevéske bocsánatkérő felhang, elege lehetett már a biztonsági intézkedésekből. Lehetséges, hogy ezért késtek. Gabe talán tekervényes útvonalon jött, hogy lerázza az esetleges követőit. Új idők járnak, ehhez kell hozzászokni. Szóval? Kérdeztem. Kiderült valami. Utána néztem, mondta kurtán Gabe. És? 8-áról 9-ére virradó éjjel. Régebbi típusú szürke cseröki terepjáró, Rózsahegyi járási rendszám. Súlyos baleset, 2 halott. A Trstena és Vitanova közötti, 520-as számú másodrendű úton. Elmentek volna egészen Vitanováig. Az már majdnem a lengyel határ. De könnyen lehet, hogy ők azok. Azt a kurva, meghaltak, áttértek a szemközti sávba, ledarálta őket egy kamion. Már nem tudtak kitérni. Berepültek a kerekei alá. A felvétel vége felé többször is átmentek a szembesávba, hümmögtem. Ők lesznek azok.
Furcsa egy baleset, hogy. Olvastam a jelentést. 2 horgász volt, ők azok. Kiáltottam fel. És mind a 2 meghalt. 2 lucski illetőségű horgász folytatta, ami nagyon közel van a Szentmáriai víztározóhoz. A csomagtartóban megtalálták a felszerelésüket, a horgokat és még a kifogott halakat is. Igen, és... Mit kerestek hajnali 4-kor Vitanovánál? Az 60 kilométerre van a víztározó és Lucski közötti úttól. Ez engem is érdekelne. Azért akartam megtudni, hogy mi lett velük. Azt hittem, a kamerájukat akarod visszaadni, komorodott el Nina. Nekem azt mondtad. Persze, azt is, de mi van azon a felvételen? Kérdezte Gabő. Mintha meglettek volna zavarodva, eszetlenül vezettek. Megmutatom, ha akarjátok. Vagy odaadom a kamerát. Itt van nálad. Nem, eszembe sem jutott, hogy elhozzam. Gondolhattál volna rá. Igaz, láttam be. Elviszem neked, nem gond. Rendben, érdekelne. Átadhatod azoknak, akik a vizsgálatot végzik. Örülök, hogy megszabadulhatok tőle. Meglátom. És neked mi a véleményed? Tértem vissza a témához. Miért mentek el majdnem a lengyel határig? Láttál már ilyesmit? Soha. Nehéz lenne megmondani, hogy kerültek oda. Nincs benne logika. Megnézem a felvételt. Én sem látok benne logikát. Egyszerűen elindultak hazafelé a pecázásból. Aztán történt valami, és onnantól pánikban voltak, beszámíthatatlanul száguldoztak késő éjszakáig. Ez elég különös, hüledezett Nina. Pára szállt a szájából. Erősödött a szitálás. Ráadásul ott voltak a kifogott halak a csomagtartóban, csóváltam a fejem. Nonsens az egész úgy, ahogy van. Semmi keresnivalójuk nem volt Vitanovánál, dörmögte Gabő. A szemébe néztem. Valami nem hagyott nyugodni. Azt mondod, figyelnek, a telefonomat be kellett zárnom a kocsiba, folyton körbenézel. Igen, és... Ennek ellenére találkozol velem, és rendőrségi információkat adsz át nekem egy jelentésből. Mondtad is, hogy ez nem legális. Hát nem is az. De akkor miért teszed? A te helyzetedben. Amikor mindent felhasználhatnak elénd. Mert érdekel az ügy, mondtam neked. Na igen, de miért? Kell, hogy legyen valami oka. Fülkészőn nézett, megdörzsölte az állát. Aztán bólintott, és közelebb lépett. Ninka elmesélte, amit neki mondtál. Hogy ezek ketten a víztározó mellett autóztak. Bobrovnik, Patak és Besenyő falu között. Igen, arra felé erősítettem meg. A templom mellől indultak, eljutottak Besenyő faláig, és ott, valahogy elborult az elméjük. Az a szakasz, legyintett. Van ott valami furcsa. Valami történik ott. Hogy értve? Amióta megalakult az ország, vagyis 25 év alatt 34 halálos baleset történt azon a szakaszon, összesen 56 halálos áldozattal. Csak pislogni tudtam. Ez nagyon sok, ugye? Az egész járás legveszélyesebb útja. Sehol máshol nincs ennyi halálos baleset. Megközelítőleg sem. Ráadásul ez nem egy nehéz vagy rosszul belátható szakasz. Van pár kanyar, néhány lejtő és emelkedő, de ezt leszámítva egyenes az út, elég széles is, és mindent jól látni. Nem szóltam, megpróbáltam feldolgozni a hallottakat. Halk nyikorgással hintázott a szélben a Hubertus egy kilazót spalettája. És ezt mivel magyarázzák? Nincs magyarázat, különösebben senki sem foglalkozik a kérdéssel. Annyi történt, hogy biztonsági jelzéseket és új szalagkorlátot tettek ki, és csökkentették a sebességhatárt. És lényegében semmi sem változott. Statisztikailag nem csökkent a balesetek aránya. Honnan tudod? Utána néztem az adatbázisunkban. Már régebben. Értem, de miért? Puszta kíváncsiságból. Ott voltam 3 súlyos balesetnél. Vagy úgy. És megmondom őszintén, nem láttam bennük logikát. Ahogy a horgászaid viselkedésében sem. Ezért érdekel ez az eset. Más balesetekben van logika. Ezek nem olyan kaotikus dolgok. Szabályszegés, zűrzavar, ilyesmi. De igen. Csak hogy az ennyire balesetveszélyes helyek általában rosszul beláthatók, nehéz a terep, rosszak a jelzések vagy valami hasonló. Itt viszont minden rendben van, általában még az időjárás is. Nincsenek viharok, jegesedés vagy sűrű havazás. És mégis sorozatban termeli a hullákat az a hely. Minden jelentésben az áll, hogy ismeretlen okból. Mármint. A jármű vezetője ismeretlen okból áttért a szemközti forgalmi sávba, ahol összeütközött egy szembejövő járművel. A jármű vezetője ismeretlen okból nagy sebességgel letért az úttestről. Egy kerékpáros pedig jól felgyorsult a lejtő végére, aztán olyan erővel fékezett, hogy átrepült a kormányon, és széttörte a fejét az aszfalton. Pépesre. Ismeretlen okból dünnyögtem. Lehet, hogy kiugrott elé egy nyúl vagy egy róka. Vagy egy macska, vetette fel Nina. Lehet, ismerte el Gabő. De be volt kapcsolva a sportkamerája, és semmi ilyesmi nem látszik a felvételen. Csak egy hirtelen fékezés, minden látható oké nélkül. Aztán repülés és becsapódás. Annál is ott voltál? Kérdeztem. Ott. Én vittem el a holttestet.
Láttál már emberi agyat az aszfaltra kenődve? Nina a vállára tette a kezét. Hogy ne folytassa. De késő volt, már sok minden előjött. Hogy lehet ezzel együtt élni, hogy lehet ezt feldolgozni? A nyikorgós palettás Hubert felé fordultam. A sűrűsödő szürkületben alig tudtam kivenni az épület körvonalait. Akaratlanul is eszembe jutott, hogy micsoda palacsintát ettem itt valamikor. Tőlával szerintem menjünk, javasolta Nina. Hadd tudjon meg mindent. Intette Legabe. Ha ennyire kérdezősködik, akkor az egészet elmondom. Még van valami. Fújtam ki egy kis párát. 2 évvel ezelőtt kiszálltunk egy balesethez. Idősebb házaspár volt, a férfi vezetett. Patak előtt beleszálltak az árokba. Répityára tört a kodájuk, rögtön láttam, hogy ez nem piskóta. Meghaltak. A nőnek esélye sem volt. Összeroncsolódott a teste, úgy kellett kivágnunk. És a férfi. Őt is kivágtuk, de még élt. Kórházba szállítás közben halt meg. Menjünk már, erősködött Nina. De Gabe folytatta. Eszméleténél volt, amikor kiszabadították. Ott voltam, én is segítettem. Halálra volt rémülve. Egy baleset után ez nem olyan meglepővé tettem fel. De ő nem a balesettől volt rémült. Illetve nyilván amiatt is, de... Folyton egy asszonyról kérdezett, hogy láttuk-e újra meg újra, amíg el nem vesztette az eszméletét. A feleségére gondolt. Először azt hittem, hogy sokkos állapotban van a baleset miatt, és a feleségéről érdeklődik. És nem. Hallgatott egy darabig. Egyre erősödött az eső zúgása, kellemetlenül nyikorgott a spaletta. Valaki másra gondolt, dörmögte Gabe. Azt mondta, a fekete ruhás asszony. Jól hallottam. Mintha leforráztak volna. Megdermedtem, csak pislogni tudtam. Kiszáradt és összeszorult a torkom, epe keserűségét éreztem a számban. Fekete ruhás asszony. Ismételtem. Igen. Folyton azt kérdezgette, hogy láttuk-e a fekete ruhás asszonyt. Még a felesége halála sem rémítette meg ennyire. Csak őt emlegette. A fekete ruhás asszonyt. Csak hát. Nem volt ott senki más. Rögtön másnap elvittem neki a kamerát. Személyesen, haza. Csak már szabaduljak tőle. Alig vártam az estét, hogy véget érjen a szolgálata. Amikor Liszkó faluba értem, mert hogy ott laktak, már sötét volt. Beálltam a házuk udvarára, fogtam a kamerát, és kiszálltam. Eső és füst töltötte be a levegőt. Az egész falu kályhával, kandallóval fűtött. Az őszi inverzió miatt gyakorlatilag nem lehetett lélegezni. A csípős mocsok már ingerelte is a hörgőimet, harákolni kezdtem. Gabe ajtót nyitott a ház kivilágított homlokzati oldalán, és beinvitált. Teával kínált, pedig látnia kellett rajtam, hogy jobban esne valami ütősebb. De ilyesmi nem is jött számításba, hiszen gépjárművet fogok vezetni. Pontosan ezekkel a szavakkal mondta. Ha csak belenyalok az alkoholba, képes lett volna azonnal megbírságolni és elvenni a jogsimat. A szabály, az szabály, a barátság sem írja felül. Legalábbis Gabe bizarr biztos úri világában. Így hát zöld teát kortyolgatva tértem a lényegre. Az asztalra helyeztem a kamerát. Ha lesz időd, nézd végig. Mondtam. Most csak egy valamit mutatnék belőle. Hogy mit szólsz hozzá? Oké, hajolt a képernyő fölé. Bekapcsoltam a kamerát, és elindítottam az első felvételt. Felgyorsítottam egy kicsit a lejátszást, a részletekbe majd belemélyedhet később. Amikor én már nem leszek itt. Feltűnt a képen az egyik pecás. A kocsi elindult a templomromtól. Gyorsított tempóban eljutott a Bobrovnikon túli kereszteződésig. Aztán balra fordult, Besenyő falu felé. Mit akarsz mutatni? Türelmetlenkedett. Ebben mi az érdekes? Egy pillanat intettem le. A kocsi áthajtott a járáshatáron. Legurult a lejtőn, bevette az éles kanyart, és elindult az egyenes szakaszon. Kikapcsoltam a gyorsított lejátszást, a felvétel normál sebességgel folytatódott. Most nézd. Sziszegtem. Itt. Öregasszony sántikál az út szélén. Teljesen feketébe öltözve, kendővel a fején. Megnyomtam a szünetgombot, a remegő kép kimerevedett. Igen. Értetlenkedett. A fekete ruhás asszony, mondtam. Nem, ezt ismételgette a sofőr a baleset után. Ami, ugye, ezen a szakaszon történt. Ezen ismerte el. De nem értem, hová akarsz kiukadni. Itt ez a néni, de mihez kezdjek vele? Hallgattam, megnyaltam az ajkam. Mondjam, nem mondjam. Érdemes bevallanom neki, hogy ott jártam, és én is láttam. Ki nevetne? A felvételen sem hatott rá az öregasszony a reveláció erejével. Vagy mégis emeljem a tétet. Azt hinné, hogy nem vagyok százas. Simán lehetett véletlen, még így is. Más magyarázatom amúgy sem volt, semmi konkrét. Csak egy ostoba véletlen egybeesés. Persze, dadogtam. Csak éppen, olyan különösnek tűnt. A te emberd is egy fekete ruhás asszonyt emlegetett a baleset után. Ezek ketten, megmutattam a kamerára, találkoznak ezzel a nénivel, és nem sokra rá elmegy az eszük. Mindjárt meglátod. Láttam én már ennél különösebb baleseteket is, nekem elhiheted. Azt nem kétlem. Nyugodtan nézd meg. Folytatta a lejátszást.
Mozgásba lendült a kép, a kocsi kikerülte az öregasszonyt. Odafordult, amikor elmentek mellette jegyezte meg. Igen, rájuk nézett. Tekerd vissza, nézzük meg lassítva. Visszább görgettem, és elindítottam a lassított eljátszást. Képkockáról képkockára. A közelébe érnek. A fekete kendős fej megmozdul, lassan feléjük fordul. A következő másodpercben az arca is látszik majd. De az autó mozgásban van, az öregasszony az utolsó pillanatban eltűnik a képről. Biztosan látták, hogy rájuk nézett. De a kamera nem vette fel, állapítottam meg. Kár, mert jó lett volna, szemtanúnak ingatta a fejét. Lehet, hogy látott valami fontosat. Lehet, viszont nem tudtam befejezni. Csapódott a bejárati ajtó. Gabóra pillantottam. Ninka az mondta. Hosszú napos volt. Felálltam, hogy üdvözöljem. Belépett a nappaliba. Ahhoz képest, hogy 12 órás szolgálaton volt túl, egész frissnek tűnt. Ó, micsoda becses vendég. Csicseregte. Mi jót hoztál? Az autós kamerát, amit ígértem. Erre elhalványult a mosolya. Hitetlenkedve pillantott az asztalra, a kamera világító képernyőjére. Nem ilyen ajándékra vágyott. És jutottatok valamire? Tudakolta. Nem tudtam nem észrevenni a hűvösebbé vált tónust. Láttuk a fekete ruhás asszonyt, közölte Gabő. Nina szeme elé tartotta a kamerát. Vinek szánta, de Nina nem vette alapot. Oda pillantott, elkomorult, megrázta a fejét. Hagyjátok ezt inkább. Hagyjuk. Kerekedett el Gabő szeme. Miért? Felejtsétek el. Közelebb hajoltam. De miért? Engem is érdekelt volna az indok. Csak úgy vonta meg a vállát. Nem tetszik nekem ez a dolog. Gabő hitetlenkedve elvigyorodott. Megijedtél. Pont te. Ugye nem kell elmagyaráznom, hogy ez az idős néni nem a kaszás, hagyd abba. Vágott közbe. Ott laktak a nagyszüleim a közelben, Bukovinában. Gyerekkoromban ott töltöttem a nyarakat. Szép szünidei emlékeim vannak. Nem akarom még azokat is bemocskolni ezzel a, tényleg, te nyaranta mindig eltűntél, idéztem fel. Unatkoztam nélküled. De nem foglalkozott velem, Gabót nézte. Azt, hogy a férfi hajlandó-e visszavonulót fújni. Hát, bocsánatot kérek, hogy felkeltette valami az érdeklődésemet, tárta szét a kezét. Hörpintettem a teából. Felfogtam, hogy két tűz közé kerültem. Neked külön tehetséged van az érdeklődéshez, sziszegte. Hogy érted? Épp elég nagy szarban vagyunk már miattad. Miattam? Emelte fel a hangját hitetlenkedve. Megpróbáltam minél kisebbre összehúzni magam és máshol lenni. Először az is csak érdekelt. Pont, ahogy ez. És neked jelentened kellett. Nem is te lettél volna, ha nem jelented. Nem én lettem volna, ahogy mondod. Most meg ezek a balesetek, vagy mi a franc, bökött dühösen a kamera felé. Itt, a nappali közepén. Mintha nem ezzel telne az egész napom. Erre otthon is ugyanez vár. Elsápadt, megremegett az álla és az orra hegye. Szemrehányóan rám pillantott, kiviharzott a szobából, és bevágta maga mögött az ajtót. Nyeltem egyet, bűntudatom volt. Gabő dühösen fújtatott. Fel alá kezdett járni a szobában. Engem meg mi vár otthon? Egy hisztérika morogta. Igazi támasz a bajban. Beletúrtam a hajamba. Mindkettőjüket meg tudtam érteni. Ninát megviselte a munka, a szörnyűségek sorozata, amikkel találkozott. Pandora szelencéje minden nap kinyílt, megállíthatatlanul jöttek az újabb szerencsétlenségek. Tartania kellett magát, megacélozni az idegeit, úgy működni, mint egy gép. Legalább otthon nyugtot akart, különösen amióta Gabő ellen hajtóvadászat folyt. Most ért tűrőképessége határára, és robbant, semmivé lett a megszokott nyugalma. Megesik az ilyesmi, nem volt benne semmi meglepő. Ahogy Gabő viselkedésében sem. Túl sok terhet vett a vállára. Jó cél érdekében, de túl sokat. Nehéz IGA. Még egy ilyen bikanyakú embernek is. Az elátkozott útszakasz iránti érdeklődése egyfajta ventilálás, gőzkieresztés volt. Menekülés a valóság, a nyomás, a vizsgálat elől. És én mi elől menekülök? Valószínűleg Tea és a magány elől. Én is láttam, mondtam. Halkan, szinte suttogva. Megállt, rám merett. Mit? A fekete ruhást. 2 napja tettem ott egy kört. Nem tudom, miért, csak úgy. És láttam. Felvonta a szemöldökét. Ugyanazt, aki a felvételen van. Szerintem igen. Pont úgy sántikált, és olyan temetési gönc vagy micsoda volt rajta. Lehet, hogy gyakran jár arra. Lehet, ismertem el. Sétál, vagy füveket gyűjt, szemtanúnak jó lehet, hát ha látott valamit. Hát ha hagytam rá. Elhallgattunk. Ugyanarra gondoltunk, de mindketten óckodtunk attól, hogy előálljunk vele. Még valami eszembe jutott, kanyarodott el Gabő. Kitérő manőver. Utána nézek, nem lakik-e a közelben valaki, aki baleset részese volt azon az útszakaszon. Jó ötlet. Ha van túlélő, az esetleg elmondhat valamit, amiről eddig hallgatott. Úgy van, bólintott.
Előfordul, hogy csak bizonyos idő elteltével emlékeznek vissza a részletekre. Vagy elkezdenek olyasmiről beszélni, ami korábban túl friss és fájdalmas volt. Rendben, nézz utána. A kamerára pillantott, megbillentette a fejét, töprengett valamin. Éreztem, ahogy ide-oda billeg a mérleg nyelve. Holnap szolgálatban vagyok, szólalt meg, de holnap után elnézhetnénk oda, mit szólsz? Na végre. Elszánta magát, és kimondta kettőnk helyett. Benne vagyok. Felálltam, menni készültem. Mikor voltál ott? Tegnap előtt, az előbb mondtam. Úgy értem, hánykor? Mit tudom én? 3 körül lehetett, akkor 3 körül menjünk. Az idős emberek ragaszkodnak a rutinjukhoz. Ha sétálni jár a fekete ruhás, akkor találkozhatunk vele. Merre volt? Kérdezte Gabe. Hol láttad? Valahol itt, mutattam az út széle felé. Rozsda egy szalagkorlát, bozót, azon túl mező a domboldalon. Néhány kévényi szürke széna, egyébként semmi. Lassíts, a bokrok között is lehet, figyelmeztetett. Hát ha gyűjtöget, csipkebogyót síd, nem hiszem, hogy észrevennénk, vetettem ellen. De azért lassítottam, nem siettem sehová. Pedig otthon 4 megkezdett zárás is várt rám. Kezdtem kissé félvárról venni a munkát. Nem a legjobb hozzáállás, különösen egy egyéni vállalkozótól, aki az utóbbi 10 évben olyan, mint egy űzött vad, szabad prédája a politikusoknak, a hivataloknak, de még az ügyfeleknek is. Tulajdonképpen mit keresek én munkahelyett a Liptói-tengernél? Fogalmam sem volt. Én, aki mindig felelősségteljes és következetes, józan és észszerű viselkedésű, unalmas ember voltam. Legalábbis Töá szerint. Mert szűz vagy hetszelt. A szűzek ilyenek, lélektelenek és unalmasak. Kíváncsi vagyok, most mit mondana? Most, amikor a gép mellett kellene güriznem, én viszont egy zsaruval furikázom, aki ellen vizsgálat folyik, és megpróbálom megfejteni egy elátkozott útszakasz rejtélyét. Emil és a detektívek. Pontosabban egy könyvelő és egy detektív, Emil helyett meg egy dühös Nina, akinek nem fűlik a foga a nyomozgatáshoz. Otthon már minden oké? Kérdeztem. Ninkával. Pillantott rám. Persze, rögtön kibékültünk. Csoda egy nő. Az nem kifejezés. Mindig ilyen volt, tárc ki mellette. Egyébként ti ketten, valamikor, tinédzserként, de hogy, soha nem volt köztünk semmi, nevettem el magam. De a lelkem mélyén nem volt kedvem nevetni. Tinédzserként a világért sem kezdtem volna ki egy ekkora orral rendelkező lánnyal. A srácok kiröhögtek volna, lejjebb csúszom a ranglétrán, micsoda szégyen lett volna. Igazán nyomós okok. Pedig én pont hogy ki akartam vele kezdeni, és ő is erre várt. Sosem szántam rá magam, inkább komiszul viselkedtem vele, vagy rajzoltam a táblára egy óriási orrot. Szörnyen vicces. Kellett az állarc, nehogy valaki belém lásson. De mit tehettem volna lélektelen, merev szűzként? Elindultunk felfelé a kaptatón, az öregasszonynak semmi nyoma. Pedig azt hittem, ha valamikor, hát ma biztos kimegy a levegőre. Végre az idő is kellemesebb lett. Néha-néha még a nap is előmerészkedett a felhők közül. Nem esett és nem is fújt, szép őszi napunk volt. De a nyanya csak azért is otthon maradt. Gabe fütyörészve fürkészte a környéket. Kezdtem bűntudatot érezni, mintha az én hibám lett volna, hogy hiába jöttünk. A partra értünk, a templom romjához. Néhányan pecáztak a köves szakaszon, a távolban motorcsónak hasított. Igazi idill. Semmi sem utalt arra, hogy a harmonikus felszín alatt valami romlott, valami rothadó, sőt talán valami veszélyes rejtőzne. 2 pecás halálos balesete valahol Vitanovánál, a legnagyobb baleseti rátájú útszakasz, a fekete ruhás asszony. Ez mind távolinak, rettenetesen távolinak tűnt, mintha nem csupán néhány kanyar választana el tőle. Na jó, menjünk. Szólt Gabe. Megnézzük még egyszer. Beszálltunk, és elindultunk visszafelé. Volt egy olyan érzésem, hogy ezúttal sikerrel járunk, hogy most látni fogjuk. Éreztem a csontjaimban, hogy így kell lennie. De hiába. Az út széle üres volt. Sőt, maga az út is, leszámítva azt a 2 biciklistát, akik viszont a közepén tekertek. Sisakot nem viseltek, fejhallgatót viszont a biztonság kedvéért igen, írtó nagy volt a lazaság. Ha ilyenek járnak errefelé, akkor nem csoda, hogy az egekbe szökik a baleseti statisztika. Gabe dühöngött, ki akart szállni, és jól megbírságolni őket. Tajtékzott. Az nem zavarta, hogy nincs is szolgálatban. Rendnek lenni kell, szolgálattól függetlenül. Még jó, hogy én vezettem, elhúztam mellettük. Így aztán rám is dühös lett. Megtudtam, hogy a hozzám hasonló, közömbös emberek miatt van káosz az egész országban. Nagyszerű. Az expedíciónk dicstelenül.